Sziasztok, szeretettel köszöntök mindenkit. Én Ákos vagyok, és majdnem egy év élek Máltán, ezért gondoltam, hogy csinálok nektek egy videót, amiben itt próbálok segíteni, vagy egy képet mutatni arról, hogy milyen jelenleg Máltán a helyzet, megélhetésileg, albérletárak, bevásárlás, munkakeresés, munkatalálás, és így ámblok egy ilyen összegző videót, illetve a személyes véleményemet is elmondom, hogy jelenleg megéri-e ide jönni a szigetre, vagy nem. Úgyhogy ha érdekel, tartsatok velem, remélem, hogy mindenkinek a kérdésére választ adok. Úgyhogy csapjunk is bele. Kezdjünk is akkor a megélhetési költségekkel. Itt be fogok szórni egy képet, én közben a telefonomra puskázok. Itt látjátok, hogy mi egy háromszobás, amerikai konyhás, két fürdőszobás WC-ben lakásban élünk, ötem, és így osztik el ez a költség. De a lényegi dolgok itt, hogy egy ilyen végösszeg itt van rezsivel, ez 145 euró, és itt látjátok felsorolva végig, hogy mennyit fizettünk hónapról hónapra. Én igaz, hogy csak októbertől kapcsolódtam be, mert előtte máshol laktam, de itt nagyjából azért minden kilowatt meg számok le van írva, hogy egy ekkora házban milyen költségek vannak, illetve én fizetek konkrétan 425, illetve 450 euró közötti összeget, ebben benne van az internet, illetve minden egyéb költség. Így összesen totált, mondok nektek, 2145 euró volt ebbe a hónapba, tehát ezt 5 felé el kell osztani, és kijön az összeg, amit kell fizetnünk. Ez, ahol én lakok, nagyjából egy ilyen normál ár, bár valaki szerint van olcsóbban is, én Szentpályán lakok. Nagyon attól függ ezek a dolgok, hogy hol akarsz albérletet kivenni, Valetta elég drága, minden igazából megy most felfele, de azért el lehet csípni még jó albérleteket, főleg, hogyha nem gond, ha megosztod mással a szobádat, vagy az albérletet. Ha egyedülálló albérletbe akarsz menni, azért az már húzósabb, nyilván attól függ, hogy hol, de ahol én lakok, és egyedülálló emberrel beszélek, az olyan 800, 900, illetve 1000 eurót fizet, változó a rezsitől, meg több emberről beszélünk, aki viszont megoszta mással, tehát közös albérletben vannak 3-an, 4-en, 5-en, ők általában ilyen 350-től 500-ig bezárólag fizetnek, szóval nagyon változó. Én azt mondom, hogy ha esetleg nyárra jönnétek, akkor fogjatok össze többen, 4-en, 5-en, és akkor így vegyetek ki egy albérletet, mert így sokkal jobb, meg ismeritek már egymást régóta, hogyha nem szerettek így idegenekkel együtt élni, akkor így jobb opció nektek, hogyha meg esetleg ilyen kalandvágyó vagy, akkor nyugodtan vág bele és keres esetleg a Facebook Marketplace-en, vagy máltai oldalakon is szoktak hirdetni. Én azért preferálom a máltai Facebook csoportot, mert közvetlenebb és sokkal hamarabb válaszolnak, illetve vannak ilyen WhatsApp csoportok is, amit bizonyos máltai csoportokba is lát, és akkor fölvesznek abba a WhatsApp grupba, és ott tudsz bizonyos hirdetésekre reagálni, ahogy úgy szintén egyből a közvetítőhöz, vagy esetleg a tulajhoz irányít át, és egyből föl tudod vele venni a kontaktot. Szóval ezeket ajánlom, a Marketplace-t, WhatsApp csoportok, ez mind hasznos, én itt találtam egyébként. Most a legutolsó albérletemben egyébként volt kollégákkal, lakom együtt, szóval így jó, de nem lehetetlen jó albérletet találni, de azért mostanában igencsak fölszaladtak az árak, akivel beszélgetek, mindenki ezt mondja, és ez szerintem csak följebb fog menni. Ennek az egyik oka az, hogy nagyon sok vendégmunkás jön, és például az indiai, bangladesi vagy pakisztáni munkavállalók esetleg 3-4-en is vannak egy szobába, és 8 laknak egy házba, ilyenről is tudok. Annyi előnye van, hogy kevesebbet fizetnek, de viszont azért 8 ember, mind a fürdő, mind a hűtő, mind a főzés szerintem nem annyira komfortos már, de hát nyilván ők más kultúrából jönnek, stb. Nem úgy működnek, mint mi. És ezáltal fölmegy, mivel a munka, tehát az albérletet, aki kiadja, ugyanígy elkérhet magasabb árat, mivel ők ezt így megoldják, hogy sokkal többen költöznek be, ami, tegyük fel, már egy európai munkavállalónak nem túl komfortos, 8 lakni vagy 7 lakni egy házba,
de nem tudunk mit csinálni, mert ki kell fizetni, és mivel most már lassan ez a tendencia, hogy ilyen munkavállalók jönnek, ezáltal minden szépen megy fölfele. A bérek megmaradnak lent. Szóval ez egy érdekes téma lesz, hát kíváncsi vagyok egyébként, hogy mi lesz ebből az albélet dologból. Amit ebből ki akarok hozni azt, hogy lehet találni, nyitottan kell lenni, és mindig nézd meg az albéletet, mielőtt beköltözöl. Vagy kérd meg azt, hogy egy videót csináljon, hogyha esetleg otthonról jönnél, hogy egy kamerázza végig a házat, és minden részletet beszéljetek meg, mert nem egy ismerősön futott már itt lukra. Próbáljátok meg megelőzni az ilyen dolgokat, hogyha belefutsz, akkor meg majd nyilván próbálnám megoldani ügyesen, de én azt mondom, hogy azért nekem mind a 3 bérlőm korrekt volt eddig, nem volt problémánk, a pénzt mindegyik szereti, de azért nekem nincs negatív tapasztalatom lehúzásokról vagy ilyesmiről az albéletek kapcsán. Na, a második téma, amiről beszélni fogok, az pedig a élelmiszer vásárlás, illetve egyéb költségek. Én a személyes véleményem mondom el, hogy én hol vásárolok, mit hogy csinálok, és ebből tudsz venni egy konzekvenciát szerintem, hogy milyen a helyzet. Én a Lidlbe járok el, itt be is szúrom, látni fogjátok, vagy a másik oldalt, hogy milyen költségek vannak. Én általában heti egy nagy bevásárlást csinálok, 4-szer megyek egy hónapban a Lidlbe, illetve ilyen apró friss zöldség, valamit azt pedig megveszem a kisboltba. Viszont amit én ajánlok, hogy menjetek mindenképp a nagy bevásárlóközpontokba, a Lidl, még a Spár is jó, mert ezek vannak olyan szinten még szerintem, hogy reálisan megéri. Az apróbb kisboltok, amiket láttok, ezek az ABC, nálunk olyanok, mint az ABC-k, vagy CBA, vagy RAL, csak nyilván más néven futnak, ezek elképesztően drágák. Nyilván, hogyha egy csomag tészta kell, vagy egy üveg olaj, menjél le érte, vedd meg, de hosszú távon, hogyha itt élsz, mindenképpen nagyobb boltokat ajánlom, mert ezek a kicsik elképesztően drága áron adják a dolgokat. Múltkor az egyik kollégám vett granolát 5,60 €, és a nettó rabér, amit keresünk, az 6,50 €. Szóval lehet így szerintem gondolkodni, hogy akkor hogy is van ez, és ez a Lidlben 2,10-2,20 körül van. Szóval mindenképp a nagy szupermarketeket ajánlom bevásárlásra, illetve egy előnye van talán a kisboltnak, hogy például amit a Lidlben nem kapsz meg, az a kisboltban van. Tehát így össze kell hangolni, de én azt mondom mindenképp, hogy nagy boltokba vásároljatok. Nagyon jó akciók vannak, meg nagyobb a választék. Igaz, hogy valakinek messze van, de inkább én ezzel így vagyok legalábbis, hogy elmegyek, megveszem, mert így azért, tehát reális áron be tudok vásárolni. Hogyha a kisboltokból kellene megcsinálnom ezeket a bevásárlásokat, akkor lehet, hogy nem volna elég például a fizetésem egy hónapba, vagy nagyon-nagyon szűkös lenne. Tehát elképesztő haszonkulccsal vagy nyereséggel dolgoznak a kisboltok, de majd, hogyha jöttök, ezt meglátjátok. Ami pedig a ruhavásárlást illeti, én azt mondom, hogy nagyjából ez a Pull&Bear, C&A, nem is C&A, bocsánat, Kiabi, ezek egy áron mozognak mindenhol, csak nyilván 1 euróba fizetünk, de akkor van Zara is, Bershka, szóval minden megtalálható, és szerintem ez európailag igazából, ha nem az adót nézzük, akkor nagyjából egy árban vannak, szóval nincs olyan nagy eltérés. Miről beszéljek még, ami így fontos lehet? Ez telefonszolgáltatók. Én otthoni internetet használok, mert nem terveztem hosszú távra, de itt nagyon jó opciók vannak, talán 10-15 euró, illetve 20 euró is van korlátlan net, bizonyos limitált telefonbeszélgetés is. Tehát, hogyha hosszú távra jössz, mindenképp érdemes megnézni ezeket, mert sokkal olcsóbbak, mint az otthoniak. És ugye korlátlan netet kapsz, azért az sem mindegy, úgyhogy az pedig kelleni fog a navigációhoz, meg a térképhez, mert biztos, hogy fogod használni az elején, utána meg már így csípőből fogod vágni a dolgokat. A taxi
Taxizni nem nagyon szoktam, néha kell, akkor például egy Valetta Aura távolságot, ahol én lakok, az 11-12 euróig visz el, csúcsban nyilván több, de volt, hogy olcsóbb is volt, de ha csak ilyen pár kilométert mész, akkor 4-5 euróval kell számolni. De mondom, attól függ, hogy szezon van-e, este van-e, hétvége van-e, nagyon változó, szóval nem olyan költséges, de igazából igen. És akkor itt van egy papír az én összköltségeimről, hogy én mikre költök. Ez hangsúlyozom, ez egy havi, például havi költségvetésem, ami nagyon szűkös, az ételre fókuszáltam inkább, tehát csirkemell, saláta, most diétán vagyok, mert sokat sportolok, aztán szeretném, hogyha nyára meg lenne a radiátor megint, és ezért úgymond nem nasizok, nem költök hülyeségekre, csak a szükséges, tehát reggeli, ebéd, meg vacsora, cottage cheese, joghurt, csirke, saláta, tojás, tehát hogy ilyen rizs, ilyen dolgokat veszek. Hogyha nasiznék, lehet, hogy sokkal több lenne, de nagyjából nekem ilyen árak jöttek ki, úgyhogy kiszámoltam blokkok szerint. Itt van egy olyan, hogy kondibérlet, ez 60 euró jelenleg. Konditermekről azt kell tudni, hogy olyan 45 eurótól indul, és a csillagoség, ahol én lakok, itt ennyibe kerül. Van olcsóbban is, de az nem olyan felszerelt, itt minden van, ahol én járok. Illetve itt Szélma vagy Valetta, ott azért 70-80-90 euróba is vele lehet szaladni, de azok már azért nagyon komoly konditermek. De egyébként, ha futni szeretnél, nagyon jó ki van építve a tengerpart mellett, én ott szoktam, vagy hogyha esetleg ilyen saját testsúlyos edzés, ilyen street workoutot, akkor ugyanúgy vannak parkok, tehát adott a dolog. Szóval így a fitnessről ennyit. Amit így kiemelnék, hogy látjátok ezt a költségeket, itt ez egy fizetés, ugye belinkeltem a bérpapíromat, vagy be fogom vágni a bérpapíromat, ahhoz viszonyítva, tehát ez az 1100-as bruttó nagyjából, 1100-as nettó, bocsánat, és kiadjuk ide mellé az összköltségemet, nem sok marad hó végére, de marad. Én 1002 munkahelyen dolgozok, étteremben vagyok, itt vagyok, és azért a múlt hónapban is csináltam 300 valahány órát. Igaz, hogy nem sokat voltam otthon, csak edzettem, étteremben voltam, meg itt voltam, de itt tudtam azt a szintet megteremteni itt Máltán, hogy én kényelmesen tudjak élni. Hogyha van egy fogászati költségem például, akkor el tudjak menni magámba és megcsinálják soron kívül, vagy meg tudjam venni azt a ruhát, ami tetszik. Mert én szerintem itt már egy fizetés nem elég Máltán. Több oka is van szerintem, de én azért tudtam, mikor kijöttem, hogy végzettség nélkül, tehát magasabb végzettségű nélkül, kétkezi munkásként, tehát napágypakkolóként, építőipar, vagy mit tudom, itt egy építkezésen vagyok éjjeli őr, a nyári cég, ahol dolgozok, ide kirendeltek térre, mert számolnak velem nyáron is, és akkor mellette járok étterembe, ott azért van bóravaló, ott tudok enni, szóval így meg lehet oldani okosan, de kell dolgozni, tehát végzettség nélkül sokat kell dolgozni ahhoz, hogy jó szinten éljél szerintem, tehát hogy kényelmesen megéljél. És mondom, itt függ az embereknek attól, hogy mit eszel, honnan öltözködsz, mennyit fizetsz, van-e hiteled, tehát nagyon sok mindenem múlik, de én tényleg úgy mondom, hogy nagyon minimalista életet élek, tehát csak konditermet fizetek, néha elmegyünk kiszogatni, oké, de hogy ilyen lényegi kiadásaim olyan fontosak nincsenek, meg ilyen hülyeségekre nem költök, de mindenképp kell a két munkája ahhoz, hogy haladj az életbe szerintem, tehát hogy tudjál félretenni is, legyen tartalékod is, vagy hogyha jön bármilyen költséged, akkor azt tud fedezni, mert egy fizetés már nem elég. És ezt most az én szintemről beszélgetünk, aki kétkezi munkás, tehát napágypakoló, pincér, nem tudom, köműves, szakács, tehát a kétkezi munkásokról beszélgetünk. Hogyha esetleg van egy jó IT-s végzettséged, vagy egy jó
informatikus, vagy magasabb pozícióban tudsz elhelyezkedni, orvos, vagy bármi, akkor nyilván itt teljesen más szintről beszélgetünk. Arról nem is tudok mesélni nektek, mert nincs rálátásom, de így a munkásosztály, vagy hát hogy fogalmazzak, tehát akik én így végzettség nélkül kijöttem, így ez van jelenleg, hogy én 2 munkahelyen dolgozok, és nagyon szépen megélek, nem kell aggódnom. Ha egy munkahely lenne, már azért el kéne gondolkodnom, hogy akkor mit hova tegyek, hogy én kijöjjek abból a fizetésből. Most kicsit elkanyarodtam már egyébként, mert ezt egy külön videóba akartam elmondani, de most már így akkor elmesélem, hogyha elindítottam. Ugye, hogy én ajánlom-e Máltát. Én nagyon ajánlom Máltát, aki kijönne egy nyárra dolgozni, megpróbálná milyen egy szigeten lakni, milyen egy más kultúrába beilleszkedni, illetve kalandvágyból, vagy le akarsz nyomni egy szezont a vendéglátásba, vagy nem tudom, turistahajón dolgozni, vagy bármilyen munkát, ami szezonális, akkor én látom értelmét, hogy kigyere, és ezt most az én szintemről beszélgetünk, hogy kétkezi munkás vagy, simán találsz munkát a nyáron szezonban, vendéglátás, napágypakolás, hát igazából bármit, akiket ismerek, magyarokat, filmipar itt van nyáron, tehát amerikai filmeknek tudsz dolgozni, besegíteni, konyhai munka, bármit találsz a nyáron, és abból megélsz, valahol szállást is adnak egyébként, szóval nyárra ajánlom. Hosszú távon egyébként inkább az olyan embereknek ajánlanám, akik magasabb végzettséggel rendelkeznek, vagy van egy olyan hiány szakmájuk, amit ők tudnak itt kamatoztatni, mert rendkívül beálltak a bérek, tehát nem mennek följebb, és ugye itt a máltaiak már mindenki iGamingezik, ez az iGaming itt egy nagyon nagy deal, vagy hogy mondjam, szépen, mindenki ezt csinálja, aki tudja, és nagyon jó keresnek, nyilván változó a pozíciótól, de egy ilyen felhasználó támogató munkakör is már jól fizet, akit ismerek, nagyon szépen él, illetve kényelmes, mindenki azt csinálja, és ide azért próbálnak sokan beugrálni. Én próbáltam, engem nem vettek föl, illetve nem is volna hozzá gógyim, de meg informatika ismeretem, meg így hiányzik sok minden, de én azt mondom, hogy igazából gyere, kipróbáld meg, nézd meg egy nyarat, hogy tetszik. Mondom, munkát a nyáron nagyon könnyen találsz, de hogyha hosszú távon gondolkodsz, mindenképp egy ilyen hiánymunkában, vagy esetleg nyáron próbálj meg úgy elhelyezkedni, hogy télen is foglalkoztatnak, vagy belevágsz itt valamivel, ismerek egy srácot, ő például lakásokat újít föl, és hívják ide-oda, és megvan a pénze ebből. Nyilván nem profi köműves munkáról beszélgetek, glettej, fessél, vagy nem tudom, múltkor nem is tudom mit csináltak, talán nyírászálókat cseréltek, szóval, hogy így föltalálod magad és találsz, vagy csinálsz valami kisebb vállalkozást, ezek is mennek. Például a srác, akivel a nyáron együtt dolgoztam, ő most mobilautomosót csinál, hívják, megy a kis autójába, kitakarítja az autót, és megy így címről címre, és megvan belőle a pénze, tehát meg lehet élni, de a legfőbb probléma az jelenleg, hogy olyan, hogy fogalmazzak szépen, sok harmadik országbeli ember jön, és például én el akartam, én köműves, nem köműves, hát mondhatni köművesnek is, de én műköves vagyok, de azért építőiparoztamban tapasztaltam sok mindenben, és el akartam helyezkedni, és azt mondták, hogy miért fizessenek nekem ilyen keveset, vagy ilyen sokat, hogyha van neki olcsóbb munkaerő, és kifizet inkább nekik, mint hogy nekem adjon, tegyük fel 6,5 vagy 7 eurót, ami amúgy is alacsony, inkább fizet egy indiainak, vagy egy pakisztánnak, vagy egy bangladesinek 5 eurót, vagy 5,5 eurót, és így ő is jól jár vele. Meg is lehet érteni, mert üzletember, nyerni kell neki rajta, de ez egy eléggé nagy probléma, hogy az órabérek beállnak. Nem mondom, hogy miattuk, félreértés ne essék, én ugyanolyan bevándorló, munkavállaló vagyok, de ahogy említettem az albélettalálásnál is, ez így szépen összeadja ezt az egészet, ami miatt így egyre nehezebb a megélhetés, mert ha megnézed a bevándorlási irodát, ahova el kell menni, mikor jöttél, akkor
az európai részen állunk, olyan 5-6-an álltunk a múltkor, mentem átvenni a személyigazolványomat, a másik rész pedig olyan, hát nem akarok hazudni, 3 sor van, olyan 60-70 ember állt körülbelül, és vártak arra, hogy ők elhelyezkedjenek, vagy éppen az aktuális dolgaikat intézzék, szóval elképesztően nagy különbség van már most is, illetve ez a reggeli közlekedésben is rendkívül problémás, mivel nem férünk fel a buszokra, és már konkrétan a főpályaudvaron megtelik a busz, és úgy indul el, hogy már csak 1-2 megállón áll meg, és még van neki 20-25 megállója, és nem tud megállni, mert tele van a busz. És ezáltal az emberek késnek a munkába, vagy taxizniuk kell. Szóval én ebből a helyzetben nagyon szerencsés vagyok, mert tőlem 62 percre a busz megálló, a főpályaudvar, így be tudok jutni dolgozni, hogyha éppen olyan munkát végzek, hogy buszoznom kell, de ez a bevándorló tömeg, ami jelenleg itt van, és ami megy, és ami szépen lassan kialakul ebből az egészből, vagy már ki is alakult, ez már fent is probléma egyébként, ez így nem jó, hogy kevesebbek az órabérek, nincs sok órabér, vagy hogy alacsonyak az órabérek, mert ők alacsonyan tartják, mert miért fizessenek nekem, tegyük fel, vagy a Arankának, vagy a Kispistának 7 eurót, vagy 7,5 eurót ugyanazért a munkáért, amit megcsinál egy ilyen munkás 5 euróért, vagy 5,5. És mondom, hangsúlyozom, én ugyanígy tekintek rá, mint magamra, vagy másra, mert én is idejöttem dolgozni úgy, ahogy ők, csak mi azért más mentalitással dolgozunk, meg máshogy állunk a dolgokhoz, mint ők, mint a embertársainkhoz való viszonyulás, illetve tisztelt a kivételnek egyébként már van, meg tényleg ez nem probléma, vagy nem, ne értsétek fel, ez nem negatívum, de jelenleg ez van itt, én nem akarok így azt mondani, hogy gyertek ide és minden hű, de jó, hanem ez a true. Szóval ez egy ilyen nagyon nagy gond, ez a bevándorlás, és ugye a kormány rengeteget nyer ezeken az embereken, hiszen ha jól tudom, először talán 600 eurót kell fizetniük, utána meg 300 eurót a második évben, és utána már kevesebbet ahhoz, hogy ők munkát vállalhassanak itt Máltán. Ez lehet, hogy országfüggő is, de például akikkel én laktam, kolumbiaiakkal, nekik 600 eurót kellett fizetni azért fejenként, hogy itt vállalhassanak munkát. Szóval elképesztő pénzek mennek itt jobbra-balra, úgyhogy hát ez a helyzet jelenleg itt Máltán. Miről akartam még beszélni, puskáznom kell nektek, elmondtam így, még volt. Hát ugye elmondtam a közlekedés, hogy jelenleg elvisz a busz oda, ahova akarod, de van, hogy nem jön, van, hogy később jön, van, hogy kimarad. Nekem volt olyan, hogy direkt előző busszal mentem 45 perccel, és még úgy is elkéstem, mert az jött, és az utána lévő is késett. De most ez ilyen, tehát ha itt vagy, ezt el kell fogadni, én azért nem is idegeskedek, mert én láttam az első hónapban, mi van, akkor tudtam, hogy akkor mondom, ez az 1 év, ez erről fog szólni. De hogyha egy nagyon nem vagy olyan türelmes, akkor erre azért készülj fel, hogy várni kell. Az emberek nagyon kedvesek egyébként, én nekem a Máltéval kapcsolatban az idősekkel nagyon jó viszonyom van, nagyon jó tapasztalatom van, mert volt olyan, hogy kerestem egy címet, és nem tudtam, hogy hova kell menni, mert a térkép más mutatott, a helyszínen ismét más táblázás volt, és megkérdeztem egy nénit, és elsétált velem, ilyen, hát kb. 150 méterről beszélgetünk, de akkor és ott hagyott csapott papot, és elsétált velem. Szóval, hogy így nagyon coolok. A fiatalabbak inkább, ők meg egy kicsit vadabbak, de általánosságban én azt mondom, hogy én nekem nincs gondom a máltaiakkal, mert mikor nekem esetleg szükségem volt segítségre, mind útmutatás, mind akármi más, akkor mindig tényleg szó nélkül segítettek, de nyilván ez ugyanúgy kölcsönös. De azért van egy stílusuk, azt meg kell szokni, ők nagyon ilyen, én kicsit ilyen olaszosoknak mondanám őket, főleg a nőket, nők itt kicsit olyan forróvérűek, de ez jól áll nekik egyébként, csak hogyha így jössz, akkor lehet, hogy sok lehet, de én azt mondom ámblok, hogy összességében egy pozitív tapasztalatom van a részükről, mind a férfiak, mind a nőkről, hogy kedvesek úgy állnak hozzád, illetve mint a ügyintézés kapcsán is, tehát mentem egészségbiztosítást csináltatni,
hol voltam, a cégeknél, ahol dolgoztam, mind az irodán, ott is máltaiak dolgoztak, nagyon kedvesek voltak. Úgyhogy én azt mondom, hogy egy pozitív csalódás Málta. Én nem tervezek itt hosszú távon, mert így eléggé kevés szabad ideje van az embernek ahhoz, hogy jó, tehát ez hogy szokták ezt mondani, balansz a munka és a magánélet között. Nekem most nem sok minden van, így magánélet, tehát inkább dolgozok és edzek, erről szól. De mondom, ezt én választottam, itt tudok félrakni, haladok előre, kinek mi, lehet, hogy te kijössz és azt mondod, hogy egy fizetés nehéz, nem tudhatod, én tényleg, én ajánlom Máltát, rövidebb távra mindenképpen, főleg, hogyha kicsit fiatalabb vagy, nyáron nagyon nagy bulik vannak, jó csapat, jó közösség van, szóval mindenképp ajánlom. Ha egy kicsit idősebb vagy, akkor is nem feltétlenül dolgozni, hanem egy kicsit kikapcsolódni vagy pihenni. Miről nem beszéltem még? Szerintem én nagyjából elmondtam mindent, amit kellett. Az egészségügyről nem beszéltem, mert hála jó Istennek fogásztaton voltam csak egyedül, más nem kellett igénybe vennem, de amiket így hallok kollégáimtól, nincs negatív tapasztalatuk vele. Annyi talán, hogy az ilyen kisebb rendelőkbe, ha azt hiszik, hogy turista vagy, előfordul, hogy megpróbálnak lehúzni. Ismerős próbálták már lehúzni, olyan szempontból, hogy ott vezették vele a gyógyszert a rendelőbe, és közben a gyógyszertárban ilyen 3-4 euró körül mozgott egy ilyen gombásodás elleni krém, ő meg megvette 10-valahány euróé. Szóval ilyen kisebb lehúzások vannak, nem mindenhol, lehet, hogy csak az egy, ahol ő volt, de azért érdemes erre odafigyelni. Hát remélem, hogy tudtam segíteni valamit, nem lett túl hosszú videó, de az előző részekben, vagy az előző bevágásaimnál azért a költségekre választ kaptok nagyjából, hogy mi van, és mondom, hangsúlyozom, hogy ez itt az én, most nem akarok ilyen osztályokat hozni, de a kétkezi munkás, építőipar, vendéglátás, recepciós, takarítónő, ez az én szintem, ahol vagyok anyagilag. Itt ilyen költségekkel lehet számolni, mire elég ez a fizetés, hogy lehet csinálni, hogy jobb legyen. Ez mind rajtad múlik, hogy te ezt bevállalod-e vagy nem. Én mondom, ajánlom, kérdésedben nyugodtan tedd fel. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Az első ilyen videóm szól, hogyha valami nem úgy sikerült, akkor azért elnézést, de mindenképp meg akartam csinálni, mert láttam, hogy nem sok ilyen videó van fent, így 26-os évben Máltáról. Meg nyilván, hogyha jönnek kérdések, akkor nagyon szívesen válaszolok rá. Úgyhogy szép napot kívánok mindenkinek, köszönöm, hogy megnézted a videót, aztán lehet, hogy találkozunk itt úton útfélen.